I went to the interactive media master program in the School of Cinematic Arts at USC, and our professor said, if you're here to study designing, interactive media, you need to pick a particular subject as your thesis. Mi vezetésfejlesztéssel és leadership developmenttel foglalkozunk, az a feladatunk, hogy hogyan lehet a vezetői munkát hatékonyabbá tenni. És én egész konkrétan egyébként 2005 környékén Billundban hallottam részletesen előre az elméletet. Meglepő volt számomra, hogy egy ilyen vállalat, mint a Lego, az a termékfejlesztéshez ezt nagyon konkrétan használja. And so my professor, and including multiple visiting speakers and thesis advisors, said, "Oh, maybe you should take a look at this book called Flow." So I finally bought the book because I hate reading, but I read through Flow fairly easily because I felt pretty much everything that said in the book was true. Amikor megjelent Amerikában, akkor hozott egy példányt nekem, angolul, amit én nem tudtam elolvasni, de hát itt van a polcon. És aztán megvettem magyarul is, tehát akkoriban meg járt itt, és mondom, hozta ezt a könyvet. Mint ilyen abszolút kreatív család, kicsit úgy meglepett, hogy erről könyvet lehet írni, hát ez természetes. These things that Csíkszentmihályi, kind of summarized, it just sounds very true to me because my experience followed that exactly. Well, probably like a lot of people, I was introduced to Mike through his books. Actually, a high school teacher who was very influential, I think, was the first one to expose me to the book of Flow. He was struck by some quotes in the introduction to the book, one of which was something to the extent of a joyful life cannot be created by a recipe. So this was an introduction saying this book is a little different than a typical self-help book because it's not one size fit all. That everyone has their own kind of sources of flow, source of enjoyment, but the book was going to go on to describe some general principles of that. Az ő életében egy nagyon nagy fordulatot egy Super Bowl döntő hozott, ugye, ami Amerikában a sporteseményeknek a csúcsa, és hát a flow az érdekes módon ugye úgy került előtérbe, hogy amikor az egyik ilyen döntőnél az egyik csapatnak, ha jól emlékszem, a Dallas Cowboysnak az edzőjétől megkérdezték a szünetben, hogy mivel készítette fel a csapatot erre a mérkőzésre, akkor felemelte a Flow könyvet és bemutatta a kamerába, hogy ez az. He had different conditions describing the flow. The person who's engaged in the activity has to feel like they want it to, because you can't force someone to like something. Gyerekkoromban elkezdtem rajzolgatni, gyurmázgatni, és aztán ilyen nagyobb bacska fiú koromban ilyen rajzszakörökbe kerültem, és kialakult, hogy mert a rajzszakörbe felnőttek közé kerültem 12 évesen, és láttam, hogy milyen áhítattal közelednek, tehát ez egy ilyen szent dolog volt a képzőművészet. And then the second one is clear goal. Gondolat befészkeli magát az ember agyába, akkor ha ezt a tanult szakmája, vagy szeretett szakmája, akkor megvalósítani igyekszik. Tűzön vízen át. And the third one is very immediate responsive feedback. We are a KISS tribute. So I enjoy the work. It's a great job. It's very fun. You get to meet people like yourself from all over the world. So every day we meet people from every part of the world, and everybody knows KISS, so it's an international sensation. The fourth thing is the balance between the challenge and your own ability, because everybody grows over time. It's not a static experience. I love this job. It's independent. I work for myself. I was an electrician out of work, and I started doing club promotion. Now it developed into a business. I make a good living. I work for myself, no boss. As much money as I want to make, as long as I'm willing to come out here and work. Not the easiest job, but I'm an independent contractor. And the final thing, which is the people has to be in an environment he's not interrupted, right, by others. He could focus.
and also he always felt that he's in control of the situation. It's all right. It's all right. Yeah, it's all right. My whole reason is just to play. Okay. Yeah, just to play and entertain. Yeah. But I don't worry about the money because, like I said, by the time I'm done, I have money. Tudni kell az, hogy azért 30 éven keresztül dolgozott azon, hogy ezeket a feltételeket pontosítsa. Most ezekben az egyik a legfontosabb, az idő múlását nem tudja olyan pontosan megítélni, mint ahogy azt általában. Felelhetetlen pillanatok az, amikor egy ilyen hosszú éjszakai műtét után leültünk, akkor mindenki lerogyott, beteget már elvitték vagy az intenzív osztályra, vagy vissza a kórterembe, és akkor a fáradtságtól meg se szólalt valaki, vagy valami hülyeséget mondott. Itt vagyunk Kaliforniában, január van, 20-22 fok, süt a nap, és azért jöttünk, hogy megkeressük Csíkszentmihályi Mihály professzor urat, aki itt él és dolgozik, és ő írta a Flow című könyvet, amelyet 1975-ben publikált először, akkor tudományos közönség számára. Aztán egy könyvbűnök hatására 1990-ben publikált egy közérthetőbb változatot, ami aztán elhozta neki a népszerűséget, olyannyira, hogy 1996-ban Clinton amerikai elnök egy Newsweek interjúban az egyik kedvenc könyvének nevezte. Olyan dolgot szeretnénk megtudni, hogy mi is az a flow valójában, mi kell ahhoz, hogy valaki flowba kerüljön. Aztán arra is kíváncsiak vagyunk, hogy mondjuk az állatok kerülhetnek-e flowba, van-e valami morális tartalma a flownak, vagy nincs, van-e köze a boldogsághoz, és ha van köze, akkor hogyan tudjuk megtalálni a boldogságot. Mert ha megtalálnánk a boldogságot, akkor aztán mondanánk a boldogságnak, hogy boldogság, gyere haza, és hazavinnénk. By then I was a psychologist who learned psychology, and I said, this doesn't make sense. There is no psychological theory that explains why people would do something and spend so much time, so much effort, so much energy on something that doesn't bring any obvious reward. I followed many painters starting from a painting to the end. And I photographed them as they did this, and then at the end I asked, why did you go from here to here? Why did you go? How did you do this? And what was so impressive to me was that these people would be so completely taken by the painting while after they started, they would not go to the bathroom, they don't eat, they don't sleep until they finish. They are so excited. And then they finish the painting, they look at it, nicely, they put it against the wall and don't look at it again. Do people act like that? Other people, or just artists? Is this only artists who do that? And pretty soon you discover, no, there are people doing this all the time. They do things for no good reason, no obvious reason. I love to entertain and make people feel better. When you hear a good song, you feel good about yourself, bro. That's why I do what I do, you know? You promise you. Yeah, and I like to do this when I'm on camera. I like to do stupid things too. For instance, they climb mountains, they play chess, they sing, they play instruments. What is that
to do these things are not explained by the psychological theories of the time, at the time. So I said, so what is the reason why people are willing to do these things? And you say, well, it's fun, it's enjoyable. But then I say, what does that mean? Do you like it? Yes. Are you happy? Yes. Why? This is fun. It's a big fun? Yeah. Oh, okay. Enjoy it. Okay, you too. Thank you. Bye. I was interested in the answer to that question because it seemed like these were the best thing in people's lives. You know, they're not so much making money is often not very interesting. I was working as a cable guy, you know, installing cable for people, and now I'm a promoter for a strip club. Oh, really? Yeah. Do you like a job? It's a job. It pays the bill, you know, that's the main thing. As long as it pays the bills, that's the only thing you have to worry about. I began to see that there are many jobs where people feel the same thing, like computer programmers or surgeons. Surgeons, I found out, you know, they say that to do surgery is like taking heroin. It's addictive. De mi a szép a sebészetben? Tehát, hogy ezt a hirtelen döntések. A döntések és a sikerélmény. És az, hogy azonnal kell dönteni sokszor. Váratlanként. Van egy kap az ember, mit is van egy vérzés, hogy merre menjen tovább, hogy csinálja. De maga a felfogozott izgalmi állapot is vonzott ezekben a dolgokban mindig a sebészkedésben, amikor medikusként láttam, hogy mi folyik a sebészetben. Tehát így az egyetemi éveink alatt ambíció kérdése volt, mert szorgalom kérdése volt. Én bejártam ide, itt aludtam az ügyeletesekkel, és együtt voltam, és néztem, és ott ablakot puszoltam, ha kellett, vagy mostam a műszereket, mert azt a szagot, meg azt a légkört, és azt a hangulatot, ami egy műtő és a műtő körül van, hát az maga a métej, a megszállottság. Szóval ez egy nem is a megszállottság, hanem az éjszakai egy lámpa ég, a műtőlámpa, és ott egy ember kitelítve fekszik, és ott 4-5 férfi-nő azon van, hogy ezt az embert megmentse az életnek, és ez egy rossz show, ez színház élménnyel, de színházi csenddel összefüggésben mondható, hogy akkor, mint hogyha egy morfiumos állapotban lennénk. When I started asking, well, how does it feel to do surgery there? Says, well, it's like skiing, or it's like racing a boat. And then I say, why? And they try to explain it, and the explanations were almost the same as a skier, or a chess player, or a singer, or a musician. Ilyen hangulatok voltak, és főleg amikor üres a kórház, senki nincs, van egy műtő, és a műtőbe ott betolják a beteget, mi bemegyünk, bemosolunk, és akkor jön egy előadás. De az előadásnak egy véres, szó szerint véres állapota jön létre, amiből sikeresen többnyire jövünk ki, és ez volt az, ami engem úgy megkapott, és az a versenyhangulat. Most a másik oldalán mondom, ami az, mikor a páston ott áll az ember, és mit tudom én, x ezer néző ott drukkol, és feszülten figyeli, hogy én mit csinálom. Ez már lehet, hogy hiúság is egy kicsit, meg egy egészséges exhibicionizmus is, és ebben van ilyen hasonlóság a sebész és mondjuk a élsportoló között is. So it was clear that you could have this experience in a variety of situations, depending on the parameters of the situation, the challenges, skill ratio, the ratio challenge skill, the clarity of goals, the feedback, all of these things that now
people say, oh, sure, yeah. It's not. But at that time, people didn't realize that you could create an experience. You can make an experience either very enjoyable or very, very boring or very stressful just by changing a few of the parameters of the situation. There are jobs that should be changed because they are really boring. But if you're stuck with a boring job and there's no way to change it, you can change it by doing it better than you did it before and with expressing your skills, your abilities, and then this boring job becomes a different thing. It becomes kind of almost like a work of art that shows what you can do. Különösen jó hangulat ebben a konyhában, hogy mi lehet ennek a titka? Legfőképpen az, hogy nagyon jó csapatban dolgozunk, jó ízeket, csak jó kedvel és lélekkel lehet. Előbb hallottuk, hogy fütyörésztetek, miközben fekete mosogatást csináltál. Szoktunk, ez így igaz. Ez így hozzátartozik. Hozzátartozik, amikor éppen oda kell állni, bármelyik munkaszakaszba meg tudja állni a helyét valaki. Az az igazság, hogy van olyan munkafolyamat, amihez kell is, hogy kedved legyen. És hogyha nincs kedved, akkor jobb, ha csinálsz hozzá. Tehát nem szabad elhallgatni. Vannak olyan dolgok, amiket nem kifejezetten úgy állsz hozzá, hogy azt pont azért csinálod, mert hogy ez a munka ez egy nagyon szép és kreatív munka. Hanem azért csinálod, hogy utána csinálhassál olyat, amiben kiélheted azokat a dolgokat, amiket szeretnél. Mennyit rakjunk Attila? Szerintem mennyit viszek el? 6-8 darabot. Rakjunk 8-at szerintem simán. Imádják. Tehát, hogy amíg van kihívás, addig csináljátok. Így amíg van, találtok a munkában. Így van, ha nincs kihívás, akkor teremtünk. Így van. Tehát amíg van kihívás, addig van hozzá erő. Tehát ez a kettő, ez generálja egymást. Tehát vagy van erőd és keresed a kihívást, vagy a kihívás talál meg téged, és akkor ahhoz meg kell az erő. Milyen kihívást találtok itt mondjuk? Hogyha azt mondtad az előtt, hogy ha nincs kihívás, akkor keressünk. Hogy mik a megpróbálunk, minden reggel azzal kezdünk, hogy milyen ételek legyenek. Vagy talán előző nap este. Vagy előző nap este. De igazán az a lényeg ennek, hogy mindig jót próbáljunk adni a vendégeknek, és valamilyen szinten változatosat. És megpróbálunk minden nap valami mást, valami újat. Saját készítésű süteményekkel, saját készítésű marcipánokkal, saját készítésű dolgokkal, ami úgy érezzük, hogy máshol nem biztos, hogy elkészítik, megteremtik, és ez nekünk erőt ad, hogy látjuk azt, hogy viszik, fogyasztják, eszik, és ez mindig tényleg jó kedvel tölti el az embert, és ezért van az, hogy amikor ezután bemegyünk a fekete mosogatóba, vagy ez előtt megyünk be a fekete mosogatóba, akkor jó kedvel megyünk be, mert látjuk azt, hogy elfogyott ez is, amit újat készítettünk, az a székely káposzta is, az a rakott káposzta is, amit összeraktunk, és ez mindig jó érzéssel tölti el az ember. Egy kőműves fölépít egy házat, lehet, hogy 10 év múlva összedőlük, de nem emlékeznek rá. Ha jó, persze, akkor majd emlegetik, hogy a Pista bácsi nagyon jól megcsinálta. De az mi szakmánk olyan, reggel fölkelünk, fél 5-kor, 5-kor bejövünk, megcsináljuk, és igazából 11-kor vagy 12-kor ideálunk, és az arcunkat oda rakjuk azért, amit csináltunk. A tudásunk meg van méretve, egyből látjuk, hogy ma az én tudásom az jó volt, vagy nem. És ezt mindenki el tudja dönteni, mert a focihoz, a főzéshez, ahhoz főleg itt Magyarországon mindenkiért. So that is the highest level of skill, is expertise is when you are the one who gives the feedback to yourself. A szakmában
legfontosabb elemnek a tehetségen és sok minden más szerencsén túl azt tartom nagyon fontosnak, hogy a kudarcot elviselni. The thing is, in a real flow experience, you don't have, you use too much of your attention, too much of your concentration on what you're doing. You can't start saying, oh, I'm happy. You know, you can't access your inner state when you are skiing or when you feel kind of good, but you can't say, oh, I'm happy until you stop for a moment. A bornak az ízlelgetése, és én, ugye, ezt most mindenki azt mondja, hogy ez egy jó érzés, ugye? De ez nem flow. De ha azt mondom, hogy például vannak a szomeliék, akiknek gyakorlatilag ez a fajta tevékenység egy olyan munka, amiben ők a bor ízanyagainak az összetevőit próbálják leírni. Egy szomeli átélhet ilyen jellegű flow élményt, mert ő egyfajta aktivitással egy feladatot végez. Az állatkertben létezik egy olyan program, amit fókasónak, oroszlán fókasónak hívnak. Persze ez az elnevezés kicsi megtévesztő, tehát ez nem egy cirkuszi show műsor, hanem inkább állatfoglalkoztatás, munkaterápiás foglalkoztatás. Ennek az a lényege, hogy először is az állatkerti állatokat fenyegető legnagyobb veszély az unalom. Tehát unatkoznának, hogyha nem adnánk nekik programot, hiszen a szabad természetben az egész napjukat leköti az, hogy táplálékot találjanak, párt találjanak, búvóhelyet találjanak maguknak, és az állatkertben, ahol készen ezt megkapják, ott külön kell biztosítani számukra elfoglaltságot, különben ott van az egész nap üresen, és akkor unatkoznának. Különböző állatoknál más-más módja van ennek a program és elfoglaltság biztosításának, de az oroszlánfókák, amelyek eléggé intelligensek, hát náluk ez az állatfoglalkoztatás formájában történik meg, de gyakorlatilag az állatgondozók rendszeresen foglalkoznak ezekkel az állatokkal, különböző vezényszavaknak, kézjeleknek, sípjeleknek tanulnak meg engedelmeskedni. Nyilván nem cirkuszi mutatvány ez sem, hanem elsősorban olyan, ami legalábbis a mozgássorozat alapjait tekintve az állatok természetes viselkedésével van összefüggésben, az csak egy látványos elem, hogy mondjuk történetesen éppen labdát vagy karikát cipel, de maga a mozgássorozat az állatok izomzatát is megmozgató gyakorlat. I had a colleague who was given an iguana. The problem is that he would give him all kinds of good food and salads and fish and this and that, and the iguana wouldn't touch. Wouldn't kind of, and it was getting smaller, you know, narrower and narrower and sicker, but wouldn't touch it. And he says that one morning he was reading the New York Times, and the iguana was on a chair, and he was eating a sandwich, and then he put the sandwich on the table, and then he put the paper on it because he was reading it. He didn't know he was putting it in. But as he was reading, he noticed that the iguana kind of looked up, and then it started moving quietly towards, and then it went under them, and they took the sandwich and ate it. And from then on, he learned that if he wanted iguana to eat, he just covered it up, and then
that was a challenge. You know, for a wild animal like that, it was more important to hunt than to eat. You know, it was important that he got the food, not that the food was there and so forth. So, but you can see the squirrels here, how they play. They run on this drótot szaladnak ide-oda, and they try to catch each other, and then they jump here, jump there, and they kind of laugh at each other and so forth. So, no, I think, you know, flow essentially is the expression of full potential of your body, your mind, whatever, you know, and when you can do that, when you're in a position to use what you can do, you know, you feel suddenly much better. Flow és anti-flow állapotokat vagy helyzeteket próbáljuk először a laboratóriumban előállítani. Ennek a feladatnak a kialakításához a legjobbnak a számítógépes játékokat találtuk. Game design has so much to do with psychology because you want to know what are the tools and vocabularies you can use to change people's feeling. Egy személy megpróbálunk 3 helyzetbe juttatni, ugye flow, tehát hogy optimális helyzetben legyen, valamilyen tevékenység közben unatkozzon, de közben nagyjából ugyanazt a dolgot tegye, vagy pedig nagyon-nagyon a képességei fölé tegyük azt a tevékenységet, hogy kicsit szorongjon. A flow állapotában az ember folyamatosan fejlődik, tehát gyakorlatilag nagyobb teljesítményt képes leadni, mint amennyit korábban mutatott. Az alap elvárás ilyenkor az lenne, amikor az ember nagyobb teljesítményt ad le, akkor nagyobb energiát kell, hogy befektessen. Na most a mi elektrofiziológiai vizsgálataink azt mutatják, hogy amikor valaki flow állapotba kerül, akkor éppen az agynak az úgymond a teljesítménye, ami ugye ezekben az elektrofiziológiai mutatókban megjeleníthető, az éppen csökken. The things that we need to survive and to evolve over time become enjoyable, because if they're not enjoyable, we wouldn't do it. Like food, drink, sex, all of these are necessary for the species. A new selection process become selecting for flow. That is, people begin to enjoy using using skills to live up to challenges, who like to concentrate, who enjoy that. Those people would have children more, just a tiny bit more than those who didn't enjoy that.
But over centuries and centuries, it became more and more part of our nature. Now most people enjoy being in a flow situation because that's where you learn how to get better, how to find new challenges, how to develop new skills. So I think flow is in a way the cutting edge of evolution. That's where the new steps in evolution develop. I talked to many people who came back from war, Vietnam War, and other war, Americans who came back, who had this problem of readjusting to civilian life, you know. And when you try to understand why is it that they feel that this life is so much more boring and so on, they all gave descriptions of fighting on the front that were like flow. You know, you knew exactly what you had to do. You had instant feedback to what you were doing. You found challenge and skill, tried to match that as much as possible. And half of the time you could do it. Most of the time you could do it because you didn't run into danger to like crazy. If you look at movies, you know, like Ocean's 11 or something, you know, these elaborate schemes to rob a bank. Don't tell me when that act, you know, in the act of robbing the bank, that's highly coordinated, they've planned this out, and then when they're finally putting that plan into action, there's no way that, you know, flow theory would suggest that's part of the reason that they're putting themselves at risk and risking to go to jail. A lot of flow activities are highly risky, and people do them anyway because of this heightened sense of experience and flow. I did say that evolution allows people to develop more and more fine discriminations about things, and they can be more horrible than other animals, but they can also be more thoughtful, more helpful to each other than other animals. And I think our job is to try to develop those parts of our nature. Annyian álljatok, ahány szótag van a bodza szóban. Amikor ezelőtt 20 évvel lehetőség adódott egy kicsit máshogy gondolkodni oktatásról, akkor a kollégáimmal elképzeltünk egy ilyen kicsi mézes kalácsházat egy havas puszta közepére, aminek világít az ablaka, olyan melegséget áraszt, és az volt akkor a mi feltételezésünk, hogy hát ha lehet olyan iskolát teremteni, ahol minden gyerek biztonságban érzi magát, mindenkinek világít az ablak, meleget kínál ez a ház. I am so interested in using flow inside education, schools and jobs. Amikor kint voltam Csíkszentmihályi Mihállyal, akkor konzultáltam új módszerek összeállításáról, én elkészítettem a szituációs specifikus flow kérdőívet, és aztán ezekkel a kérdőívekkel számos hazai kutatást is végeztem, elsősorban azt vizsgálva, hogy az iskolákban mennyire élnek át flow élményt a gyerekek. Mennyire élnek át flow élményt az iskolában? Hát itt gyakorlatilag az van, hogy hogyha így százalékosan nézem a szorongás, az unalom és a flow élménynek a viszonyát, akkor olyan 20-25%-ban tapasztalhatjuk, hogy flow-t élnek át a gyermekek. Az én generációm felnőtt egy olyan iskolába, ahol a tananyag volt a meghatározó. Mindig az volt elírva, hogy mit kell megtanítani. Ugye voltak szigorú tantervek, tanmenetek. Egyre nem figyeltünk nagyon, hogy ki tanulja, tehát nem a gyerekre figyeltünk. There are, for instance, there is a flow school in Indianapolis, which has become a magnet of, people are coming from all over the world to see it, which is based on flow
So that school started 20 years ago. It's a public school, accepts everybody who applies, except they have to be in a lottery because there are 15 times more people want to come in than they can. So they choose by lottery, but they choose anybody. So if your kid has problems emotionally or mentally and the schools don't want to, they take them. Hogyha egy gyerek biztonságban érzi magát, mert mondjuk egy kisgyerektől nem azt várjuk el, hogy 45 percig a padba üljön, ami életidegen tőle, és szépen jelentkezzen és kivárja a sorát, hanem teremtünk olyan helyzeteket, ahol mozoghat, játszhat, közben tanul, rengeteg sok mindent megtanul, csak más környezetben, akkor ez neki jó, biztonságban érzi magát, megfelel az ő életkori sajátosságainak. Ha elfogadjuk, hogy különbözőek a lehetőségek, és differenciáltan tanítunk, nem ugyanazt várjuk el mondjuk egy tanulásban akadályozott kisgyerektől, mint egy nagyon tehetséges gyerektől, vagy bármelyik más társától, akkor megint azt tapasztalja meg, hogy a biztonságban van, hiszen teljesíthető, elérhető az a feladat, amit az iskola elvár tőle. Nekünk az a tapasztalatunk, hogy gyakorlatilag ez a kettő, hogy el vagyok fogadva, biztonságban lehetek, és ahhoz igazodik az én tanulási környezetem, amilyenek az én lehetőségeim, ezek gyakorlatilag, nem tudok más mondani, de kitermelik a boldog gyerekeket. In the world, the best results in the secondary and primary schools, elementary and high schools, the best results are from Finland. The foundation for our education success was built already in the 1960s and 70s when we decided to start creating a system which would be as equal as possible, which would be regionally as covering as possible, and which included upgrading the teacher education system, that basically all the teachers in Finland has a higher university degree, and also all the teachers can be also researchers at the same time. I think it's remarkable to notice that in 1990s, when Finland had one of the worst recession in the world, and we were forced to cut everything from the pensions, from the social security, we still invested in education. Now we expand in the countries who participate in the PISA studies. We have been best one in the Western Europe, but now we, for example, competing already with Korea and Shanghai. And in the latest PISA studies, actually, the Korea and Shanghai skyrocketed in the top three together with us. So it tells us that whatever we do, we can't stand still. We always have to be able to improve the education system that we do. In Finland, they can sit in a school room for more than 40 minutes. They have to go out for 20 minutes and play. And they have this constant refreshment. They come back, they come back from outdoors and they are ready to concentrate again. But otherwise the concentration kind of just goes out. And they can't do that. They are not built for that. Sitting and listening. I mean, that's not how children are built. Their biological heritage requires movement, activity, challenge, overcoming challenges and stuff. The curriculum, I think, what we have is something which genuinely tries to make the youngsters as productive members of the society, and it includes, of course, the scientific subjects and languages, but it includes also subjects to becoming members of the community and society, including the studies concerning, even like I did in school, that I was learning how to make food, and I was even doing the handicrafts and things like that. So it genuinely building the members to the society. And also the physical education has been seen as important. As we all know today, one of the biggest challenges we have today is obesity and a lack of physical strength. And we are also having and giving chances for the youngsters to start a healthy life from the school as possible. And the facilities has been built especially for these kind of purposes. And also what I think is important one, our students have life also after the school. So we're trying to keep the work level of the students on a reasonable level, that after the school you don't have to spend the whole evening working, making the homeworks there. Of course you have homeworks, but we're trying to keep in a moderate level, that they can have the school after life and the practices, and they can have their friends, and in a balance in that respect too. Schooling in Finland is that it wasn't as sedentary. Students
had many frequent opportunities in their schooling to take breaks and exert themselves physically, go onto the playground and be very physically active. And I know here in the United States there are some colleagues I work with interested in opening up schools, and they believe that the physical domain is absolutely key to the whole student being engaged rather than disengaged. Disengagement is a very big problem here in the United States, and this is true internationally too. Van egy olyan régi közmondás, hogy a tudás gyökerei keserűek, de a gyümölcsei édesek. Ön mit gondol erről? Szeretném elfelejteni. Szeretném, ha ez nem lenne sehol. A tudás megszerzése az szerintem maga a gyönyörűség. Tehát a tanulás az nagyon-nagyon jó dolog, és az nagyon-nagyon jó lenne, ha öröm lenne. Érdekes, hogy amikor otthon figyeljük a saját gyerekünket, akkor gyakorlatilag mindent tanul, hiszen a járástól kezdve a beszédig mindent tanul. Soha nem érezzük, hogy de jó, hogy kínlódva tanulja ezt. Ugye az iskolában, meg mintha megváltozna a normális gondolkodásunk, azt gondoljuk, hogy akkor tanul igazán, ha nehéz, hogyha szenved, hogyha kínlódik, mert akkor az olyan igazi, olyan igazadságszagú tanulás. Mi pedig azt gondoljuk, hogy nem. Akkor lehet a legjobban tanulni, és akkor lehet a legjobban teljesíteni, ha ez örömmel, belső késztetésből és belső felelősségből fakad, és a gyümölcse ugyanúgy lehet édes. Rousseaunak, aki írt a nevelésről egy hosszú könyvet, a gyerekei intézetbe követek, olyan hagyták. A Platón írt egy hosszú könyvet az államról, elment, csinált egy államot és elkergették. De hogy a flowban nagyon sok van a nevelésről. És hogy ön ezt a gyereknevelésben használta, vagy tudatosan használta? Az igaz, tudatosan. Ja. Azt, hogy például azt úgy csináltam, amikor a legidősebb gyerek másfél éves talán, vagy valami, nem tudom már mennyi, de olyasmi. És így tartottam ölembe, szóval, és mentem, és fölütöttem a lámpát, szóval csak és ő így nézett, és akkor én vártam, hogy mit csinál, és akkor oda ment ehhez, és akkor meg, és lement, és akkor fölment. És ezt csinálta legalább 30-szor egymás után, és ahelyett, hogy mondja, én gondoltam, hogy úgy látszik, hogy ez ad neki egy érzést, hogy ő tudja kontrollálni a környezetet. És utána ugyanazt csináltak, ő kezdte azt is, hogy a vizet a csapba, ide fordít, hogy jön víz, ide fordít, jön víz. És azt majdnem egy egész napig ezt csináltam. Mindenfajta variációval, hogy és mondom, úgy nézett, mint hogyha valami vallási apparíció van, hogy mint valami csoda, van egy csoda volt neki, és ő tudta azt a csodát valahogy kontrollálni. És ez a családfája? Az egyik részfája, van egy másik nagyobb, de ez egy négy héten, akinek volt 8 gyereke, és aztán mi itt vagyunk. Ez a nagyapám, nagyanyám. Az édesapja konzul volt Fiumében, és nagyon sok embert megmentett a II. Világháború alatt. Chicagóban volt egy magyar vendéglő, és egyszer voltam ott, mert a város másik oldalán volt, és akkor a vendéglős, mikor meghallotta a nevemet, mert a rezervációt adtam, mert jött és sírt, és mondta, hogy azért maradt élve, mert az édesapám adott neki egy, szóval csak azért, mert nem akarta közreműködni a hatóságokkal ilyen dolgokban. És az, hogy sok embernek a vagyonát is meg tudta
félretette, és a háború után visszadta nekik így. Szóval ő úgy látszik, hogy szép csendesen csinált ilyen dolgokat. Sakkozni sokat sakkoztam, és versenyeztem is meg. És akkor fedeztem fel körülbelül, mikor a háború alatt tanultam sakkozni 10 éves koromban, és mikor sakkoztam, akkor elfelejtettem mindent, és nem izgatott, hogy bombák, meg minden az ide. És akkor, szóval azután pedig, mikor serdülő lettem, Olaszországban kezdtem hegymász, sziklamászást, és akkor aztán ugyanolyan érzés volt abban is. Némely emberek tudnak valahogy jó életet élni, még akkor is, mikor minden elvesztettek, és mások, akik egészen összeesik, mikor a környezet nem tartja őket fel. Szóval a vallás filozófiában nem volt sok erről, így mikor aztán a Jungot meghallottam, és aztán kezdtem olvasni a könyveit, azt mondtam, na, tehát van még valami a felelet erre a kérdésre, és azt akkor gondoltam, na hát szeretnék ezt megtanulni, de akkor nem volt még Európában pszichológia, csak hogyha orvosiba ment az ember, vagy filozófiába, akkor lehet egy kis pszichológiát is tanulni, de nem volt, különben nem is volt pénzem, és nem is fejeztem be a középiskolát, mert nagyon untam az iskolát. Úgyhogy jöttem Amerikába, és itt pedig letettem az egyetemi vizsgákat. Alapjában véve az volt a fő kíváncsiság, hogy megérted, hogy az emberek miért nem tudnak jobban élni, mint ahogy. Olyan okosak vagyunk, mindenféle csodálatos gépeket tudunk csinálni, és aztán pedig olyan bután élnek a legtöbben. Ez furcsa nekem. Szóval Koreában voltam egy hónappal ezelőtt, ahol az ottani legnagyobb koreai kemika és elektronikus vállalat, az LG-nek hívják, LG, és nekik van valami 125 000 munkájuk, és aztán állítólag megváltoztatták az egész munkahelyet, hogy flow legyen benne. Az osztrák kancellár, ő meghívott Bécsre, és azt mondja, hogy tőlem engemet az bánt, hogy a legkreatív, legérdekesebb fiatal osztrákok mennek máshová, Németországba, Angliába, Amerikába. És azt mondja, hogy Ausztria nagyon unalmas lett. És mit csinálhatjuk, hogy ne legyen olyan unalmas. És akkor hát leültünk, beszélgettünk, volt egy ide, jött innét, egy arra, és ő, meg a tanácsosai leírták, meg mindenfajta, hogy mennyi azokból kijött, és mennyi sikerült, fogalmam sincs. Én csak azt mondtam, hogy hogyha az emberek úgy érzik, hogy tisztelve vannak, akkor akarnak dolgozni. Hát Magyarországot én szeretném csinálni, hogyha van alkalom rá, de akkor nekem kell
megtanulni, hogy mit kell csinálni. Tehát megismerni a környezetet. És tényleg ez a magyar identitás, mert az e-mail címében a professzornak az vagy Miska. Ja, egy ideig próbáltam gondolni, hogy mi vagyok olasz, vagy angol, amerikai, vagy magyar, és aztán mégis a magyar az a legkényelmesebb. Bár olaszul jobban tudok beszélni és írni, meg gondolkozni, de és a sok részből olasznak is érzem magamat, de azért valahogy ez nem igazi. De hogy miért a magyar a legkényelmesebb, vagy ez? Hát, mert az ember az volt az elején a tapasztalatom, hogy magyarnak volt, és aztán az a család és minden. Most, hogy kapta ezt a Széchenyi-díjat, hát akkor telefonon beszéltünk, fölhívott. Újságolta, hogy Széchenyi-díjas lett. És nagyon örült, az utóbbi években nagyon ritkán, egy ilyen karácsonyi üdvözlő, pársoros levélke jött, de ő az utóbbi években már kifejtette nekem, hogy nem szívesen beszél magyarul, mert nem tudott jól magyarul, nem tud jól magyarul. Nyilván felejti is ott Amerikában, 70-valahány évesen, és hogy azért nem ír, meg nem, a telefonon nem szoktunk beszélni, nem ír, és azt úgy tudomásul vettük, hogy nem szeret írni magyarul, de most mondom, a Széchenyi-díjra nagyon lelkesen fél órát beszéltünk telefonon. Mindenféle magyarul. Tökéletesen visszajött a magyar tudás. És a hosszú évek munkája azt mutatja, hogy megtalálta a professzor azt, hogy... Nem, sajnos. Mindenfajta más dolgot találtam, de azt még nem tudom sajnos, hogy lehessen ezt megoldani. Szóval vannak megoldások, de hogy lehet elérni őket, azt még nem tudom. De az érdekes, hogyha meg tudnám oldani mostan, akkor unalmas lenne a jövő pszichológiai generációknak, úgyhogy egy kis lépés az elégtelen, majd a többiek remélem jobban tudják ezt elvégezni.